Üdv mindenkinek! Mi lenne, hogyha a mostani téma az lenne, hogy lecseréljük a Huawei gyár indítóját? Mert szép ez meg minden, csak egy kicsit korlátozottabb, mint egy harmadik féltől származó megoldás. Én nekem a kedvencem a Nova. Ezzel sincsen semmi különösebb bajom, csak vannak olyan részei, amik elmaradnak a Novától. Ráadásul eléggé nagy ikonokkal is dolgozik. Ezt egyébként teszem lehet állítani. Viszont a Nova az egy olyan dolog, ami szinkronizál is. Ez pedig nem feltétlenül. Ez akkor is lehet átállítani. Tehát a megjelenítésnél. Speciális beállítások. Nem nyert. Egyebek, nem nyert. Ebben mindig belemegyek és megszívom vele. Megjelenítés? Mégiscsak. Nézetmód. Igen, itt lehet, hogy nagy az ikonokat állítani. Értesítési panel. Értesítés kezelő. SwiftKey, ami alapértelmezetten be van lőve. Mégsem. Alkalmazás indító. És akkor itt van egy Huawei kezdőlap, vagy pedig a Nova. Hát állítsuk most be a Novát. Tippek, az alapértelmezett alkalmazás indító megváltoztatása több energiát fogyaszthat, megemelheti az adatforgalmat és biztonsági kockázatot jelenthet. Ugye ezt a billentyűzeteknél is el szokta mondani minden. Eszköz. Most, hogy ásítottad, de tényleg éjszaka van. Az alapértelmezett rendszerbeállítások használata itt erősen ajánlott. Hát most azért mégiscsak módosítom. Oké, és akkor elvileg már le is cserélte. Ó, tök jó. Lenne. Automatikusan el is forgatná. De várjunk csak. Jézusom, hát elég sok minden fent van. És itt van Nova beállítások. Asztal. Állandó keresősáv nem kell, most keresősáv stílusa. Haladó modulált fedés. Nagyon jó.
megjelenés és működés, ikon téma, lehet rendszer, vagy lehet a, hát meg az Android 6-nak a képernyőtájolás, automatikus forgatás. Szerintem ezt kerestük. Így van. Hát mondjuk elég erős indítás ez így. Na meg ugye átméretezzük, mert ez így egyrészt enyhén nagy. Aha, más szerint egy ilyen kis probléma, hogy húzódozik a dolog.